Hunyadi. A nemzet bálványa. 1440 tavaszán 2 pártra szakadt az ország. Habsburg Albert halála után előbb a nemesek egyik része és az özvegy Erzsébet királyné megkoronázta a csecsemő 5. Lászlót, majd a nemesség másik fele Magyarországra hívta az ifjú lengyel királyt, Jagelló Ulászlót, és trónra emelte. A kegyetlen polgárháború azonnal kitört. Egy évvel később Hunyadi János szörényi bán azonban meglepetésre döntő győzelemre vezette az Ulászló párti hadakat Bátaszék mellett, ezzel visszaszorítva a Habsburg pártiakat az ország északnyugati végébe. A fiatal király nem maradt hálátlan. Hunyadi és másik hadvezére Újlaki Miklós Erdély társvajdái és a déli végvárrendszer parancsnokai lettek. Egy szóval Hunyadi megkapta feladatul a határvédelmét, és nem is tétlenkedett. Még ebben az évben betört Szerbiába, és Szendrőnél legyőzte az Iszák bég vezette török sereget. Következő évben 2 győzelmet is aratott a pogányok felett. Noha előbb Maros-Szent Imrénél kisebb csatát veszített Mezid béggel szemben, néhány nappal később a szebeni csatában katasztrofális vereséget mért a törökre. Maros-Szent Imre után Mezid bég arra bíztatta katonáit, hogy a következő ütközetben mindenekelőtt Hunyadit gyilkolják meg, ugyanis ha a magyarok retteget hadvezére elesik, akkor serege is összeomlik. Az erdélyi vajda viszont tudomást szerzett kémei útján a török tervről, és Hollós címeres fegyverzetét, valamint lovát kicserélte hű katonájával, Kemény Simonnal. Vitézül küzdött Kemény Simon, azonban őrzői nem bírtak az ellenük nyomuló törökkel szemben. Ám de amikor a pogányok már elhitték, hogy győztek, akkor megjelent Hunyadi János, és kegyetlenül megtorolta Kemény Simon halálát. A törökök óriási emberveszteséget szenvedtek el. Az ütközetben Mezid bégnek is lecsapták a fejét. Erdély felszabadult, de még ugyanebben az évben újabb hadjáratot indított hazánk ellen Sehabeddin ruméliai beglerbég. A Vaskapu-szoros mellett azonban ismét fényes győzelmet aratott a túlerőben lévő ellenségem, János vajda. Hunyadi egymás után többször megvédte az ország határait. Győzelem sorozata példátlan volt. Verhetetlennek vélték, aki felveszi a küzdelmet a pogánnyal, és le is győzi. Egy pillanat alatt az ország bálványa lett. Hunyadiért nem csak a magyar nép rajongott, hanem Rómában is felfigyeltek rá. Meglátták benne azt a személyt, aki miatt érdemes újabb keresztes hadjáratot hirdetni. A pápa hazánkba küldte Cesarini bíborost, aki összebékítette a 2 pártra szakadt országot, és így 1443 őszére lehetségessé vált egy török ellenes hadjárat elindítása. A Habsburg párti urak azért harcolni persze nem mentek, de legalább nem rontottak a többiek birtokaira, amíg azok a Balkánon küzdöttek a pogánnyal. A hosszú hadjárat során Hunyadi egymás után győzte le az ellene küldött bégek hadait, felszabadította Szerbia és Bulgária jelentős részét, és egészen Szófiáig nyomult előre. A télbeálltával azonban meglehetősen nehézkessé váltak a terepviszonyok, ezért visszavonult az Zlatica-hágótól. A hazafelé tartó kimerült magyar sereget több szultáni hadisüldözőbe vette, ám kiváló hadvezéri húzásokkal mindegyiket megfutamította Hunyadi. Az erdélyi vajda és a magyar király hosszú és számos sikerrel teli hadjárat végén vonult be a budai várba. A szultán bármit megadott volna, hogy békét kössön ekkor a magyarokkal. A pápa a lenyűgöző diadal sorozaton felbuzdulva azonban újabb keresztes hadjárat szervezésén dolgozott.